A természet megóvásának zálogát a környezeti nevelésben és a szemléletváltásban látják a határon átnyúló együttműködés partnerei. Ennek érdekében a Go in Nature projekt sok más mellett szakmai programokat, infrastrukturális és ökoturisztikai fejlesztéseket, valamint erdei táborokat foglal magában. A projektből már megvalósított egyik projektelem, ez az úgynevezett MyNest madár megfigyelő. Tegnap az eddigi eredményekről és a tervekről tájékoztatták az érdeklődőket. A projekt két vezetőpartnere, Muraszombat önkormányzata és a Zalaerdő Zrt. Ez utóbbi a pályázat részeként 7 interaktív kiránduló pihenőhelyet létesít, például a Zsigárdi erdei laknál és a Csibiti völgynél. Ezek gyakorlatilag interaktív elemekkel ellátott pihenő, asztalok, padok, tűzrakóhelyek, esőbeállók, és egy olyan információs tábla kerül minden helyszínen kihelyezésre, ami testre szabott, az adott területnek az értékeit mutatja be röviden, illetve különböző hosszúságú túrajánlatokat tesz kerékpárosoknak és gyalogosoknak. A projektpartnerek vállalásaiban közös a természeti értékek népszerűsítése, különösen a fiatalabb korosztály körében. Mi is tulajdonképpen egy létesítményt újítunk fönn Domonkosván, a szlovén oldalon. Tulajdonképpen ez egy egykori iskola, amit meg akarunk újítani, magát az épületet, amennyire jutja a pénzből, és magát a környéket, illetve a táborhelyet azért, hogy legyen a fiataloknak lehetőségük megélni és eltölteni az idejüket a természetben. Az Interreg Szlovénia-Magyarország regionális fejlesztési alap támogatásával megvalósuló Go in Nature projektben még Csestreg önkormányzata, illetve a Holnapocska közhasznú non-profit Kft. Vesz részt.